Lássátok, már látjuk. Szóval itt a fal mondjuk. De mit csinálsz? Mert nem videózom. Persze. Hát minek? Minek aztán ő is? Na, hogy minek? Várjátok, srácok. Hol van, elveszettem. Ott csak nagyon nyomásra. Jaj, srác. De ott van. Ott van. Ott van. Bár mondjuk nem teljes, de mindegy, egy picit bele van harapva. Hát jó van, de Jaj. akkor is amúgy. Azt tudom, az jobb minőségben lesz így. Az ott jó. Nem tudunk valahogy közelebb menni? Hát, anya, de várjon a Holdon a... Próbálod lefotózni? Lefotózni? Én lefotózom. Oké, de várj, anya. Hallod, ha oda mennénk a Holdhoz, felrepülünk, akkor látszódna?